Jó napot kívánok! Mi most itt bűvészkedni fogunk. Van ez a pálca fog fejem kezemből. Látták? És fejem ment. Az a varázs pálca. Ó, abrakadabra, abrakadabra, és már is eltűnt. Nézzék, üres, üres. Mutatom így is, hogy üres és üres. És ez az orromból fog kiesni. Ha jól látták, akkor így jó. Akkor most így tartom. Eltűnt, és ha ide hátra nyúlok, akkor itt van. Jól van. Hát ez is ez amúgy nem trükk, de nehéz. Nézzék. Látják? És sok embernek küldöm. Varázslóknak is. Nézzék. Van egy kötelem, és azt elkezdem így. Húzni, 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 húzni. Aztán a kötél már is kisebb lesz. Húzzuk, még, akkor ugyanakkora lett. Utána megint így pörgetjük, és akkor hát megint ekkora. Így. Látják? És akkora. De itt van egy ilyenem. Van itt egy kötelem. És azt én kötök ezen egy csomót. Ezek? Látják? Itt van a csomó. Akkor meghúzom, akkor nem fog csomó. Akkor itt van rajta egy karika. Látják? És ha így most ezt így csinálom, és rajta van egy csomó. És mindig ahány csomót kötünk. Ez a fantasztikus csomó például. Nem imádkozom. Megint megmutatom. Kötök egy ilyen csomót. Akkor nézzék, ha ezt így húzom. Tehát belőle egy fantasztikus nagy csomó. Ezt most segítem? Kérem, kösse ki. Köszi. Jól van. Ezt most úgy hívják, hogy Kejfel Jancsi. Nézzék, mert cseles. Ha én ezt itt most a tenyerben van, és eldöntöm. Nézzék. Eldöntöm, akkor visszaáll. Jól van. Kezdődjék a második trükk, hogy itt én varázsolok egy szép virágot. Látják? Szép virág. És az a virág eltűnt. És akkor én most ezt lebegtetem. Jól látható, hogy megint egy virág, de azért nem kell. Na. Van itt egy kártyapakli. Látják? Egy sima kártyapakli. És azt én eltüntetem. Belerakom ezt a kártyapaklit ide. Így. Ilyen. Hol van a varázs szám? Itt.
itt van a varázspálcám, és puff, elfordítom, akkor eltűnt. Sehol sincs. Csak ott bent sincs. Nem csaltam. Van varázslat. Na, nézzék, hogy van nálam egy ilyen kötél, van nálam egy ilyen kötél, van nálam egy ilyen kötél. Meg kell csinálni a negyedik kötelet is. Köszi. Negyedik kötelet. Nem, négy van, mutasd. Az nem kicsit. Az mi? De még összecsomózott. Jól van. Na, figyeljenek. Van itt egy. Ez eddig itt még van. 4 kis karikánk. Ezt én most ide rakom. Ide, ez jön ide. Jól van. Ezért nem lehet szétvenni. És akkor nézzék, van nekem egy ilyenem. Ide belerakom. Az egy tekér. Nincs egy másik ilyenünk. Hát, nincs. Jól van. De van. Jól van. Ezt én ide belerakom. Így. Hát. Ilyen. Egy. Ha meg jön hozzá egy. Ilyen. És az addig egy ilyen. Kis. Mogyó. Ez amúgy bármilyen alakot lehet csinálni. Most én egy ilyet csináltam. Ezt ilyen ide belerakom. Akkor lett belőle így egy kis viduszunk. Azt én nézzék. Így elkezdem darzsani. Aztán így. Akkor egy kijött belőle. Akkor még egy, és még egy, és még az összes szét. A labdásat, azt mutasd, az olyan. Ezen mutattam. Mutattad. Na, nézzék. Van egy ilyenem. Ilyenem, azt így csinálok. Itt van. Rámutatok. És akkor benyúlok ide. Ott van a pálcám, megcsiribim, aztán is eltönt. És az a kocka, ha ide bele. Akkor nyilván, ha ide belenyúlok, akkor itt van. Nézzék. Üres a kezem. És itt egy kocka. Na. Nézzék csak, van egy ilyen cipőfőzőnk. Cipőfőzőt. Ezt belerakjuk. Mi? Ebbe. Itt. És itt meg egy picikét így meghúzzuk. Bent is én ezt elvágtam. Látják? Ha van is, ha kihúzom, akkor semmi. Látják? Egy semmi. Egy ilyen csepp sincs rajta. Rendben. Na, ez kész van. Nézzék. Egy percet kaphatok? Vagy nem is kell perc. Semmi. Na, nézzék, van egy ilyen minden színű kockám. Színű, becsukom a szemem. És ugye, nem tudom, hogy melyik színűt raktam bele. Önök látják. Igaz? Jól van. Szép most.
Még mindig így van. Ez a fekete színű volt. Ez a fekete színű. Vagy remélem látták, mert akkor csinálom. Jól van. Hátra rakom, leveszem. Így csinálok. Így meg. Semmit nem csinálok. Megint hátra rakom. Megint leveszem. Akkor hát, nézzék. Itt van, ez a kék. Na, következik egy nagyon érdekes utatvány, a pohár átszórás. 1, 2, 3. És átszórtam a pohárom. És én is vagyok. Simán lehet rajta mindenhol kalapálni. És végül, hogyha még kalapáljuk, és hókusz-pókuszolunk, akkor itt terem egy gyűszű. Jól van. És ezzel most van egy gyűszöm, és van már 2 gyűszöm. És már nincs gyűszöm, hanem csak egy. Jól van. Majd, ha egyszer eljönnek a fekvésemre, akkor vannak nekem 100 ilyen kártyám, majd kaphatnak névjegykártyát. És hova kell menni a fenyegetésedre? Szia!